Sziasztok srácok, Dáni vagyok, és a mai videóban egy új videót fogunk felvenni. Ma a Roblox Live-ba fogjuk kipróbálni. Nem mondom, hogy ki fogjuk próbálni, már még játszottam vele sokat, de ezt most megmutatom, mi van. Abszolút ráköszönöm. Nem, ez nagyon ritka, tudjátok, mert ez a legritkább, senkinek sem is, csak nekem. Szóval, akinek kell, az dobjon egy lájkot. Bro, a legjobb reptánc. Én szerintem rajta azt mert csak én ezt nem tudom, hogy jobban szeretem. Oké. Burst Rifle, ha már átfuttunk rajta, Crossbow. Amire nagyon jó skinnen van. RPG, ez szerintem minden Baconnek megvan, de mindegy. Shotgun, Sniper egy ilyen skinnel. Egyet nem vagyok készülni. Az a legjobb benne. Dangerous Fragate, Headgun, Revolver, Shorty, Spray, Uzi, Hamar, Chainsaw, Fuzz, Katana, Knife, Skite. Ne kérdezzétek, miért van ilyen skin, mert nem. Flashback, Greener, Jumper, ez nem van nehéz, mert ha akartok videót, hogy lássátok, hogy kell megszerezni, akkor 10 like-nál egy tutorial. Molotov sketch, ezt nem tudom használni, nem tudom miért nem tudom használni. Smoke és Warhorn, még csak ez hiányzik, ami nagyon toxik. Oké, ne is húzzuk az időt, szerintem mindenki arra vár, hogy végre toljunk egy meccset. Nagyon sok időt nem játszottam Robloxot, mert most mentem át 6-ba. Nagyon sokat kell tanulni, de én nem tanulok. Focizok. Nem tanulok. Ha én nem tudok, ti tanuljatok. Most minden gyereknek én azt állom. Tanuljon, mert nem jó, ha nem tanulsz. Én is tanulok, de sokat kell focizni, mert járok focira, járok karatére, meg játszok, meg futni is megyek egészen belül. Nem. Na, próbálj meg a snipert. Hanu vagyok. Én elfogadom, hogy azt mondjuk, hogy vagyok, de elfogadom a héteket is, de csak annyit kérek, hogy egy like-ot dobjatok meg egy like-kal, meg egy subscribe-ből, ha támogatnak aztok engem. Mi a bro, what a camper this ember? Bro, it's so trash. De miért? Bro, de ember. És komoly, így megy el a videó, hogy nem tudom, is. Belagoltam. Nem a telefon, maga én lagoltam be. Na végre. Elbújt, megint. Megint ide bújtál. Szóval bújtál te. Ez bújtját akar? Megtalállak, gyere. Bro! What is that, guy? Várjátok, felveszem a hangot, mert nem hallom. De bro, halló a gyerek! Ezt hallom, hogy valahol van még. De hallasz? Mi? Láttam, igen. Te csika. Hello. Ne. Egy ilyen nuklé ember. Mindegy. Na. Ember, de látom, hogy hova busz, nem kell ezt csinálni. Bro. Nem bírod ki, hogy nekem fejlődik.
ember. Ez ajándék egy Jézuskától. Mindenki a kommentben, aki szereti Istent, küldjön egy szívet, aki szereti Istent a kommentben. Jöjjön, aki szeretne együegyezni, írja le a Roblox nevét, Ivers. Jöjjetek a chatba a usernemet, meg a hétek, mert várok héteket persze, minden kezdő vagy videós mindig kap hétet, hogy vagy hacker vagy pay to win, vagy free to play, vagy akármit csinálsz, úgy trash videós vagy. Mr. Beastre azt mondják, hogy flexel. Mi van? Nem értem. A mai fiatalokat nagyon nem értem. Amit ki tud Sigma Face csinálni? Sigma Boy. Mondjátok meg, ha az saját találmány, ha kitaláltam a Sigma Girl. Sigma Girl. Tudjátok hányas vagyok matekból? 10-es. Ezért egy nagy dápolózést kérek a chatbe. Nem áll? Hát, gonozik dolgokba, ez hülye. Lássátok, mekkora level vagyok? 99. Voltam még 67 is. 6-7. Na. Bro, ki használ shotgun dogsban? Ez a gyerek használ shotgun dogsban. Eléggé hülye játszik. Bro, ennél nubokat még soha nem kaptam. Mikor nem videóban játszok, most egy fél órája, csak bemelegítettem, azért ne égessen meg a videóba. Bemelegítettem, bro. 500 leveles, és egy 300 leveles duót mentem. Olyan ellenfelek, a full pay to win-ek, mind a kettő 500 leveles volt. És így lett. Bro, hogyan? Nem minden elképesztő. Neked 500 leveles volt. Nem tudtam egy damage-et belénk adni. A gyerek úgy mozgott, mikor én láttuk a PS5-öt. Nem állna, de ember, egy ilyen, de utálom az ilyen nubok, utálom őket. Mikor nekem azt szokták mondani, hogy vagyok, amikor kihívom őket egyre, mindig beszarnak. Ezt sem értem, ezek konkrétan a héterek, akik ok nélkül azt mondják, hogy noob vagy. Most úgy képzeljétek el, hogy mondjuk a világ legjobb playerbe játsz, és azt mondják nekem, te játszol a legnulla player. Amit jöttek, nagyon hangosan hangol, lehúzom mindjárt. Bro. Hát lehúzom. Halkítunk. Volum. Minus. Én nem haladok, nekem nincs autós, de van. Megmutatom mi van. Van a tagline-em, és I'm assistant van csak. Autósítom, megmutatom, ki van kapcsolva. Lehet együtt, szerintem nem lesz utolsó meccs, mert nem.
Ezt már így is. Nagyon sokáig tart az a videó. Ki vagyunk az ilyen hackerekkel. És nem a hackerek, hanem hackerek, mert igazából nem hackerek, de... Ezeket full headshot kapnak. 3 headshot. 8 élet. De lefér vele még egy meccs. Nem fér bele szerintem. Mindegy. Mindent. Johnny Chester, amire kapjuk valamit. Shotgun. Nem megöltek. Köszönöm, hogy itt hozzatok szereteteket. Találkozunk a következő részben. Császtok!